ma megértjük, miért hívják tengeri Dunának a Galac Grindu túlcsa szakaszt. Az arányok és méretek megváltozását alig ha tudnánk szemléletesebben bemutatni, mint a hatalmas hajó mellett úszó kis kék kenunkkal. Igen, a szelíd dunai méretek a tenger felé közeledve alaposan megváltoznak. A tengertől 160 kilométerre a Duna átmenetileg ismét egy mederben folyik, és szállít körülbelül háromszor annyi vizet, mint Budapestnél, ahonnan 29 nappal ezelőtt elindultunk. Közben egy rendőrmotoros kíséretet is kaptunk, nem tudjuk pontosan mi okból, de utólag elmondhatjuk, a legnagyobb barátsággal és jó indulattal jött velünk a két egyenruhás. Alig hagytuk magunk mögött Brajla nagyszerű partjait, már szinte fel is tűnnek az Iker kikötő Galac körvonalai. Ha Brajlát az utolsó Dunai folyam kikötőnek nevezik, akkor a tőle alig 20 kilométerre épült hatalmas Galac már valójában tengeri kikötőnek számít. Mindig is eddig jöttek a dunai hajók. Itt kellett átszállni az utasoknak, vagy átrakodni az árut, ha a tenger, elsősorban Konstantinápoly, Isztambul volt az úti cél. A korábban már említett magyar utazók is ezt az útvonalat választották, ha a török birodalom felé indultak. Bizony, más képet mutatott a néhány ezer lakosú város 1830. július 19-én, amikor Széchenyi István és a Desdemona legénysége súlyos betegen Galacba érkezett. A hosszú hányódás, a szúnyog invázió, a katonai zaklatások, láz, hasmenés, mi egyéb után Széchenyi végre kőházban szeretne lakni, orvost látni és a karantént elkerülni. Ezt írja naplójába. Betegségem egész lefolyása jelentékeny esemény életemben, mert vagy meghalok, vagy gyökeresen meg kell változtatnom egész életmódomat. 20 évvel később, 1850-ben, a bukott szabadságharc után erre menekülő Egressy Gábor így ír naplójában. Itt a Duna szélessége néhol 4-5-ször akkora, mint Budapesten. Galac már a világ kikötője. Nagyszerű kép, mit a roppant vitorlás tengeri hajók csoportozatai mutatnak, melyek itt horgonyoznak. A fertőző betegségek behurcolása elleni védekezésről Egressy meglepetéssel írja. A part hosszában készült korlátokon túl nem léphetünk, csak 4 napi veszteglés után. Ha tehát az utas itt valamit akar vásárolni, a kívánt cikket hosszú nyelű lapátra téve nyújtják ki neki a kettős korláton keresztül, s a vevőnek viszont ecetes edénybe kell pénzét vetnie, honnan azt megmosva veszi kezéhez az eladó. 11 év múlva, 1861-ben Orbán Balázs így ír. Nagy kiterjedésű és nagy kereskedéssel bíró város, lakóinak számát 40 ezerre teszik. Lám, a lélekszám 30 év alatt sokszorosára duzzadt, és a növekedés nem állt meg. A század végén már 60 ezer a lakók száma, a 20. század végére pedig 300 ezres ipari központtá fejlődik Galac. Tucatnyi gyára közül is a hajóépítés és az acélipar emelkedik ki. Arculatát és jelentőségét azonban a mai napig hatalmas Románia legnagyobb dunai kikötője határozza meg, találóan utal erre a Duna Hamburgja elnevezés is. Galac sokáig az orosz, a török és a román területek határpontját jelentette, s ha a Duna jobb partján kikötünk, akkor ma is egy másik megyébe, Tulcsába érkeztünk, ahol hatalmas tavak, mocsarak vízi világa kezdődik. A római korban a határ és vízi út védelmére a Duna két partján két erődöt építettek. A jobbparti romok méretei jól érzékeltetik az egykori dinogécia fontosságát, erősségét. Első említése a második századból való, de a harmadik és negyedik században szinte az alapoktól újraépítik, helyenként 3 méter vastag falakkal. Jelentősége az 5. és 6. században sem csökkent, de a 7. században már nem tud ellenállni a szlávok és avarok meg-megújuló támadásainak. Később kijevi és bizánci uralkodók birtokolták. Érdekessége, hogy a római erőd belsejében egy apró 11. századi templom romjait is megtalálták.
még egy valóságos és számunkra jelenleg a legizgalmasabb határ is Galacnál, a Dunai és tengeri hajózás határa. Ennek szemmel látható megjelenése, hogy innentől már nem kilométerben, hanem tengeri mérföldben mérik a torkolat távolságát. Mindjárt el is mondjuk, hogy itt, Galac alatt még láttuk a 150. folyamkilométer táblát, de a 148. helyén már a 80. tengeri mérföldet jelezték. Ami nagyjából rendben is van, hiszen ha az egy tengeri mérföld 1852 méterét beszorozzuk 80-nal, akkor pontosan 148 kilométert és 160 métert kapunk. A város alatt néhány kilométerrel hatalmas ipari partok tűnnek föl. Természetes és észszerű meggondolásból a tengeri hajókat készítő hajógyárat a város alatt helyezték el, épp azért, hogy a gyár és a tenger közötti forgalom ne zavarja a városi vizek egyébként is zsúfolt, néha túl zsúfolt állapotát. Annyit minden esetre jól lehet látni, hogy ez a hatalmas hajógyár 2000 nyarán immár túl van a szocializmus utáni átalakuláson. Az épületek falán angol nyelvű feliratok vannak, a sólyákon tucatnyi félkész tengeri hajón dolgoznak. Óta egyre gyakrabban találkozunk a tenger üzeneteivel, jelzéseivel, de az első egyértelmű és közvetlen üzenetet az a vízi találkozás jelenti, amikor egy lehorgonyzott és egy lentről érkező tengeri hajóval találjuk magunkat szemben. A horgonyon álló Nur nevű máltai hajó jól láthatóan üres, hiszen terhelhetősége határát jelző piros vonala magasan a víz felett van. Amikor elsiklunk mellette, döbbenetes érzés az óriások és törpék találkozása. Térképre néznénk, látnánk, hogy itt, ezen a tájon hatalmasat kanyarodik a Duna, és Galac éppen a kanyarban épül. A dobrudzsai tönk megkerülése és a mindegy 200 kilométeres északi kitérő után itt valahol Galac környékén lel ismét egy keleti utat a folyó, hogy a hátralévő 150 kilométert ebben az irányban megtéve érjen célhoz. A kanyarban egy tipikus, már-már a delta hangulatát idéző kisfalu Grindu kínált kikötési lehetőséget. Kisjé Botond a Duna Delta könyvében egy kis szótárt közöl a csak a deltában használatos sajátos kifejezésekből. Ott olvastuk, hogy a grind szó partmelléki szárazulatot, turzást jelent románul. Érdekességként még talán azt is ide tehetjük, hogy a sárközben pedig göröndnek nevezik az ilyen kiemelkedéseket. Akárhogy is, Grindu falu helyzete éppen megfelel ennek a tartalomnak, hiszen, mint láthatjuk, egy Duna melléki kis magaslaton fekszik, és mint a tábla is mutatja, a Duna Delta bioszféra rezervátumhoz tartozik. Nem először látjuk, hogy a partmenti falvak lakossága nagy szorgalommal hordja fel a folyóvizét a faluba. Vajon mi lehet ennek a magyarázata? Mint megtudtuk, a falusi kutak vízszintje, így vízmélysége, vízbősége is a legközvetlenebb kapcsolatban van a Duna vízjárásával. Az átlagosnál alacsonyabb vízállásnál, mint most is, a kutak többsége elapad. A kevés, mélyebbre ásott kút vizét meg kell becsülni, és ivásra, főzésre felhasználni. A felhordott Duna víz, ez a tiszta és lágy víz viszont iváson kívül minden egyébre áztatásra, mosásra, öntözésre, állatok itatására kiválóan alkalmas.
néhány pillanatképet láthattunk egy delta közeli kis falu mindennapjaiból 2000. augusztus 5-én délután. Lassan vége a napnak, amit az is jelez, hogy hűséges vízirendőri kíséretünknek lejár a munkaideje. Ettől kezdve tehát megbíznak bennünk. Nekünk viszont, mielőtt lemenne a nap, keresnünk kellett egy megfelelő táborhelyet, amit ebben a nyárfa ültetvényben találtunk meg. E rendkívül szép liget azért is különlegesen érdekes számunkra, mert a bal part a Prut folyó torkolata, és a Prut határfolyó Románia és Moldávia között. Itt találkozik tehát a 9. Dunai ország, Moldávia a Dunával. Ez a randevú azonban épp csupán egy villanás, hiszen a moldáv part mindössze 1 km hosszúságú, azon túl már Ukrajna, a 10. Dunai ország következik, csaknem 170 kilométeres Dunapartjával. Amikor másnap reggel már a Románia és Ukrajna közötti határvízen indulunk tovább, a balparti Réni kikötőjének daru erdője tűnik a szemünkbe. Bár az elavult gyárak leállítása, a nyersanyagszállítás csökkenése, az áruforgalom másfelé terelődése miatt meglehetősen halott ez az erdő. Pedig a szocializmus éveiben Réni a második legnagyobb dunai kikötő volt a szintén szovjet Izmail után és az osztrák Linz előtt. No, azért találkozunk mi teherszállító hajókkal is. Itt van például ez a román karaván, amely bauxitot szállít a tulcsai Tímföld gyárba. Elmondtuk már, hogy a Duna itt egy hatalmas, csaknem 50 kilométeres kanyar után északi irányból keletire vált, és a tenger felé fordul. Itt találta meg ugyanis azt a helyet, ahol a dobrudzsai magaslatok mögé kerülhet. Szélessége eléri a másfél, helyenként 2 kilométert, de nyugodtan terjeszkedhet is, hiszen partjain lapos, mocsaras területek húzódnak, helyenként egy-egy nagyobb tó nyílt víztükrével tarkítva. A nagy kanyar végéhez érve a szilárdabb magaslatok lábánál már települések is megjelentek. Az első, amellyel találkoztunk, Iszakcsa nagymúltú városa. Egyes feltételezések szerint a települést Krisztus előtt 500 körül kelta törzsek alapították, de az első században a rómaiak is úgy gondolták, hogy nagyon alkalmas a hely egy légiótábor és egy polgárváros létrehozására. Novio Dunum fontos támaszpontja volt az aldunai flottának is, sőt, hídja révén az északi területekkel való kereskedésre is engedélyt kapott. A város mai arculatán sokkal inkább a több száz éves török jelenlét nyomait, emlékeit lehet felfedezni. A 300 éves minaret is, és a török viseletben járó asszonyok látványa is erről beszél. Igen, a Duna itt sok száz éven át határfolyó volt a déli török és az északi orosz birodalom között, és ezek az évszázadok nem múltak el nyomtalanul. A legszebb törökkori emlékek bemutatására Kisié Botond, a delta vidékének szerelmese és tudós kutatója, egy kis kirándulást javasolt Babadagba, Dobrudzsa régi fővárosába, ahol a török évszázadok egészen a jelenig érnek. Tessék megnézni, a salvár is török asszony meg itt sétálgatnak az utcán, törökül hallottunk az imént is beszélni, szóval Romániának ennek a részében jelentős részt képeznek a török emlékek és a török etnikum. A szeldzsuk törökök a 13. század elején besegítettek egy kicsit Bizánc történelmébe, és 8. paleológus Mihály Tónra segítették, és akkor
a bizánci császár ezt a részt átengedte a szeldzsuk törököknek. És 1263-ban az úgynevezett Baba Sarısaltuk Dede nevezetű vezetőjükkel ide jöttek a törökök, és megalapították a Baba Dag, tehát az Atya hegye nevezetű helységet. És ez a mai Baba Dag, 800 évvel ezelőtt. A 17. században is több mint 2000 kétszintes házról ír a történetíró, és tizenvalahány iskoláról, papneveldéről, számtalan mecsetről, fürdőhelyekről, szóval ez egy komoly múltú török helység. Milyen törökkori emlékek láthatók, találhatók itt Baba Dagban? A legérdekesebb volna talán egy 17. századbeli mecset komplexum, ami a mecsetből és a minaretből áll, a rituális mosdóhelyből, azon kívül itt van a frissen renovált imám lakóhelye, és az Aligázi pasának az 1690-ben épült mauzóleuma. Ez volt a törökök egyik legnagyobb hadvezére volt, amelyik annak idején egészen Bécsig vitte fel az oszmán félholdat, és itt van eltemetve. A Baba Dagi kitérő után folytassuk utunkat a Dunaország útján. Alig, hogy elhagyjuk az iszakcsai kikötőt, egy érdekes madársereg tűnik föl jó magasan fölöttünk. Igen, pelikánok. Megszámolni se időnk, se módunk nincs, de az bizonyos, hogy több százan lehetnek a V-alakban délfelé repülő rózsás gödények. Honnan, hová? Már említettük, hogy a Duna medrét errefelé kisebb-nagyobb édesvízű tavak láncolata kíséri. Itt, Iszakcsa alatt, a balparton éppen a két legnagyobb hullámzik, tőlünk mindössze néhány száz méterre. A Kagul-tó hozzávetőleg 100 négyzetkilométer nagyságú, a Jalpuk pedig kétszer ekkora. Szívesen tennénk egy kirándulást arra felé, de ma még ez a lehetetlenségek birodalmába tartozik. A balpart tudni illik, Ukrajna. Itt már minden egy kissé más, mint a mi jó kis közép-európai vizeinken. A piros úszó is a tengeri bólyák formáját mutatja. Nem véletlenül. A Galac alatti szakaszt már tengeri Dunaként szokták emlegetni. Olyan fenséges és természetes itt a víz, a táj, mintha valahogyan kifelé eveznénk a világból. Ha ez így nem is igaz, de az biztos, hogy az egyik világból kifelé és egy másikba befelé haladunk. Közeledünk a delta világához. Errefelé lassan elfogynak a szárazföldi utak, ritkábbak lesznek a települések, a természet törvényei lassan az ember törvényei fölé emelkednek. Ismét egy fontos mérföldkő következik a delta felé vezető úton. Azt valószínűleg sokan tudják, hogy a Duna három ágra szakadva éri el a tengert, mintha kezünk három ujját mutatnánk, s e három ág közét, környékét nevezzük deltának. Nos, az első ujjunk itt mutat kelet felé. Itt válik el tőlünk a legészakibb, a kiliai ág. Ez viszi tovább az ukrán határt is. Ezen lesz a hatalmas volt szovjet kikötő Izmail, és ez viszi el a Duna víztömegének 65%-át, szóval csak nem kétharmadát. Persze nincs okunk aggodalomra. A maradék is legalább annyi, mint amennyit 1600 kilométerrel feljebb láthatunk elfolyni a két part Buda és Pest között. 42 tengeri mérföldre, tehát 77,7 kilométerre vagyunk a tengertől. Úristen, ez már csak egy napi evezés.
Ott a távolban meg is jelennek egy nagyváros gyárai, épületei. Tulcsa a Delta kapuja, hirdetik a feliratok, az ütikönyvek fejezett címei. És ebben van igazság. Ez a 100 000 lakosú nagyváros szépségével és szolgáltatásaival igazán méltó arra, hogy kapuja legyen egy olyan csodálatos világnak, mint a Duna deltája. A város környékén kőkori, vaskori leletek jelzik, hogy az emberi megtelepedés és kultúra több ezer éves ezen a tájon. Ami a városi civilizációt illeti, arról Kissé Boton könyvében azt olvashatjuk, hogy a Fekete-tenger partjára száműzött latin költő Publius Ovidius Naso szerint ezt a Duna, pontosabban Iszterparti települést Caspius Egissus alapította és saját nevét adta neki. A római Civitas a 6. századig maradt fenn, aztán népek jönnek, népek mennek, majd a török évszázadok következnek. Feltehetően a város mai neve is török eredetű, amit először egy 1595-ös térképen lehet megtalálni. A török uralom végét jelentő 1877-78-as orosz-román-bolgár-török háború emlékművét a Kolnikul Horei magaslatán a város minden pontjáról látni lehet. Ennyit a történelemről. Nekünk, akik a deltába igyekszünk, talán fontosabb, hogy vonattal, autóbusszal, hajóval, sőt még repülővel is lehet érkezni. Tulcsa jó hely arra, hogy feltöltsük készleteinket, és a megfelelő járművel elinduljunk a delta vagy a tenger felé. A delta járműve egyértelműen vízi jármű, és ha éppen nincs alatta csónak, akkor a hajóállomásról személyszállító hajóval indulhatsz a delta mindhárom ágába. Ha van, és csak visszatérni szeretnél Tulcsába, akkor a végpontokról szívesen visszahoz a hajó téged is, csónakodat és felszerelésedet is, ha persze fölpakolod. Saját hajóinkkal közeledünk mi is ezen a délutánon Tulcsához. Egyszer csak utunk során nagyon sokszor hallott hangra figyeltünk föl. Igen, valaki kutyogtat. Ezzel az ősi szerszámmal és ősi módszerrel sokfelé fogják még a harcsát a Duna mentén. A kuttyanás vagy budjanás hangja vonza ide a harcsát, amely ebből a hangból arra következtet, itt egy béka vagy hal ugrott, csobbant a vízbe, s ha már erre jár, örömmel ráharap a horogra tűzött csalira. Ez egy fából készült szerkezet, amivel lehet így. A román horgász készséggel meg is mutatja a kutyogtatót is, a módszert is. Sajnos a harcsa kiemelését már nem volt időnk megvárni. Ez a Duna nevű hatalmas és szépséges hajó ormányával felszippantja a hajózó utak mentén lerakódott homokot, iszapot. Szétválasztja a víztől, tárolja, majd a megfelelő helyen kiüríti. Ezzel a módszerrel lehet a hajózó utak mélységét kialakítani és fenntartani, hiszen a tengerjárók mozgását mégsem akadályozhatják iszaplerakódások, zátonyok. Aztán bekanyarodunk a célegyenesbe. Előttünk Tulcsa, a delta kapuja. Egy városi táborhely akkor jó, ha biztonságosan elkülönített, még sincs nagyon távol. Túránk írásos engedélyeinek hatására a határőrség és a városi rendészet a hatalmas tengeri hajók alatt, de a város központjához nagyon közel jelölt ki táborhelyet. Soha rosszabbat. Másnap, még tovább indulásunk előtt megnézhettük, bejárhattuk ezt a tekintélyes óceánjáró hajót.
A jó öreg Polár, amely évtizedeken keresztül hűtött élelmiszert szállított a kontinensek között, már nem mozdult többé sehová ebből a kikötőből. Azért megkérdeztük tőle, mit üzen a tengernek, hiszen mi holnap éppen odaindulunk.